rohadt szemétládat, hogy kell ezt elkapom, kicsinálom. Azt a mocskosolatot. Ó, hagyjál, megteszem, és mi van? Megverték a gyereket a parkban, mert állt. Tudod, ő mindig ilyen, hogy ó, csak így áll, így. És ezért megverte az az állat. De én most elkapom azt a nyomorútat, letépem a fejét, aztán pedig letépem a lábát, és utána letépem a végtagjait is. Brandon, a láb is végtag. Most komolyan ilyenbe kötsz bele? Ilyenbe, mikor megvernék a gyereket, érted? Elkapták azt a szegény kicsi ártatlan gyereket. Gondolod, hogy beütötték, pucira verték a fejét. Te rohadt állat! Gyere ide, köcsög kancsó! Gyere elő, szétszerem a fejedet, kitépem a végbe. Brandon! Igen? Ez volt az. Hát, nagyon hasonlított rá. Akkor szia! Sanya, jó estét kívánok. Szerintem teljesen igaza volt abban, hogy meg kellett verni a kisrácot. A parkban állni ilyen korban nem illik. Úgyhogy az ilyeneket mind meg kell ütni. Folyjon a vére. Én is ezt tenném. Sőt, üssön meg engem is. Végül is én vagyok az apja. Üssön meg, vagy üsse meg én magam? Vagy fussak neki a falnak? Fuss neki!